A Dunajvárosi Szakképzési Centrum Rudas Közgazdasági Szakgimnáziuma és Kollégiuma először kapcsolódik be a Szakképzés Európai Hete rendezvénysorozatba. Az Európai Bizottság által meghirdetett programsorozat célja, hogy az Európa szerte megrendezésre kerülő helyi, regionális és nemzeti rendezvények révén vonzóbbá tegyük a színvonalas szakismeretet biztosító és a minőségi munkahelyek betöltését lehetővé tevő szakoktatást és szakképzést. Ezt add tovább.